Műsorunk támogatói: Penta általános építőipari Kft. Protek fejlesztő Kft. Kaloterm építészeti és épületgépészeti Zrt. VLG kábelkereskedelm Kft. Ibl tervezőiroda. Műsorunk média partnere: a Sport Plus. Köszöntöm nézőinket, önök a Foci és Sport című műsort látják. Itt ül mellettem természetesen Takács Tibor, adásunk állandó szakértője. Szia! Üdvözlöm a nézőket, vendégeket, benneteket, szeretettel. És akkor mutassuk meg mai vendégünket, Telek Andrást, kiváló labdarúgónkat, edzőnket, akivel a 2016-os labdarúgó EB-t fogjuk elemezni, teljesen természetesen, hogy az ő szemüvegén keresztül, amit letett ott az asztalra, illetve az ő szemszögéből és az ő pályájának a szemszögéből. Azon gondolkodtam ma, amikor erre a felvételre készültem, hogy mi az, amit még nem mondtak el az előző meccsekről, a magyar csapat szerepléséről, és mi az, amivel még egyáltalán ki lehet egészíteni? Hát, szerbuszok, azért vagyok nehéz helyzetben, nem tudom, hogy mit mondtak el. Tehát, ha engem kérdeztek, hogy hogyan látom ezt az eddigi mérkőzéseket, az elmúlt három magyar meccset, azt kell, hogy mondjam, hogy Benstor valami varázslatot csinál továbbra is a válogatottal. Talán a norvég páros mérkőzés volt az első olyan, ami engem is meglepett, mert addig azért nagyjából én is úgy éreztem, hogy ki lehet sakkozni, hogy mi a legjobb felállás, mi a legjobb taktika. Most azonban olyanokat húz sorba, már csak ha egy mondattal ki lehet emelni ezt a legutóbbi portugál meccset, hogy bátran cserél 4-5-5, és a csapatnak a teljesítmény, az összeszokottsága semmi jele nincs, miközben összesen talán 3 hétet tudtak együtt dolgozni, tehát szóval fantasztikus, amit a fiúk csinálnak kint. Egyébként a mai napta a kommentárjai közül a legjobb az volt, hogy készül az MSZP a választásokra, és az egyik jelölt az azt mondta, hogy nalám, ha a focisták meg tudták csinálni, hogy sajátjaikból bátran cserélnek és bátran nekiállnak, akkor végül is miért ne tudnák megcsinálni, hogy ugyanabból az keretből, ami eddig mondjuk nem volt jó teljesítményt nyújtó csapat, valami nagyot tudtak alkotni. Tehát ez egy nagyon érdekes dolog, hogy a politika egy picit máshogy kezdi látni a futballt, és a futball lehet példa nagyon-nagyon sok mindenki számára. Elsőbben az összetartozás. Tehát tudni kell, hogy a politika az általában megosztó tényező. Szükséges, rossz, ha szabad így mondani. Politika nélkül ugye nem mehet egy országnak, egy nemzetnek a vezetése, de a politikának kell tudni, hogy hol a helye. De amikor arról van szó, hogy itt gyakorlatilag a magyar érdekeket, a magyar sikereket kell megzenésíteni, akkor félre kell tenni. Abban a pillanatban mi is az életben, nagyon sokan, azt hiszem mindannyian megtanultuk, hogy van többféle tisztségünk, és mindig tudni kell, hogy melyik székben ülünk. És abban a pillanatban, hogyha össze kell zárni, és egységesnek kell lenni a nemzetnek, akkor abban a pillanatban mindenkinek ezt kell követnie. És én úgy érzem, hogy most ez talán példaértékű, mert összekovácsolja az embereket, van egy közös nevező, aminek mentén aztán végül is első Magyarország. Együtt lehet örülni. Egyébként még egy dolgot hozzátennék, és ezt senki nem merte kimondani, de én azt gondolom, hogy itt én kimondhatom, hogy azért sajnáltam, hogy volt, aki rossz szájízzel emlegette, és elhangzott, hogy ne drukkoljunk nekik, mert akkor a focinak a sikere az a stadionépítést fogja, hogy miért veszik az embereknek el azt az örömét, a baloldali embereknek, vagy bárkinek, hogy nyugodt szívvel, lelkismeret furdalás nélkül tudjon drukkolni a magyar fiúknak. Nekem ez volt a legfájóbb az egészben, és azt hiszem, hogy itt még ehhez lehet hozzátenni egy kommentárt. Én egy mondatot tennék hozzá, hogy ez nem csak a fotballról szól, ha névesszük a TAO, aminek legnagyobb előnye, hogy a futballisták is élvezik, az ugyanúgy a kosárlabdában, a többi csapatsportágban őt is támogatja, és egy picit egy-két hónapra visszanyúlunk, akkor én azt kell, hogy lássam, hogy nagyon nagy párhuzamot látok a például jégkorongozóknak a fantasztikus sikerek között. Ott is azon lepődött meg a világ, hogy egy olyan kis ország, ahol máshol több a
a jégpálya, mint nálunk a korongozó, tehát ilyen arányok vannak, akkor egy ilyen kis ország ott tud lenni egy átcsoportos VB-n, és nem csak, hogy ott van, hanem fantasztikusan teljesít, és a szurkolók megőrültek Magyarországon, szerintem én is néztem a hokét, tehát ilyen nem is tudom mikor ott, hogy így összekovácsolódott a szurkolók a sportolókkal, és utána ennek volt a folytatása szerintem az a labdarúgó válogatott is, mert mindenki azt mondta, csak egy pontot szerzünk, akkor már meg lehet dicsérni a fiúkat, mert hogy mi Bundesliga 2-be játszunk, mi mondjuk egy török 8. vagy 10. csapatban, tehát nincsenek világsztárjaink, és mégis fel tudjuk venni a versenyt a legnagyobbakkal. És most itt tulajdonképpen kapcsolódnék ahhoz, amit mondtál a sportlétesítmények építésével kapcsolatban, beruházásokkal kapcsolatban. Ugye sajnos, hogyha elmegyünk egy gyönyörű stadionba, de nincsen néző, vagy legalábbis nem annyi néző, amit elvárnánk, nincs teltház, akkor egy picit az embernek összeszorul a torka, mert annak idején, amikor még a Népstadion rendszeresen megtelt a kettős rangadókon különböző események, hát csodálatos volt. De abban az esetben, hogyha utána jön a teljesítmény, és megtelik a stadion, annál félelmetesebb hangulat nincsen. Igen. A mostani mérkőzéseken, tehát most itt az Európa-bajnoksági mérkőzéseken a játékosok elmondták, hogy öröm volt játszani azon a pályán, ahol pedig nem is Magyarországon volt, hanem Franciaországban, ahol 20-30 ezer magyar szurkoló jött össze. Most gondoljunk abba bele, hogyha megtelne adott esetben mondjuk a Grupa Arena a Fradi éltetésére, de magyar válogatott éltetése már megtelt, akkor ott tartanánk, mint ahol annak idején ti voltatok, amikor a Bajnokok Ligája főtáblájára bekerült az a csapat, amivel te játszottál. Mi történt? Következő történt, hogy csak annyi kellett, hogy az Anderlecht kiverésével bejutottunk, és mindenki tudta a sorsolást el, hogy ide fog jönni a Real Madrid. Tudtuk, hogy ugye a Grasshoppers nem beszélve arról, hogy kint már sikerült elpüfölni őket. Egy Ajax ide jött, ami vonzerő volt. Nem lehetett jegyet kapni. Olyan volt, hogy gondolom, hogy neked is azon belül, hogy gyakorlatilag a csapat törzsjátékosa voltál, volt lehetőséged nem ingyen jegyeket, hanem pénzért. Jegyeket valakinek a részére szerezni. Nekem, mint elnökségi tagnak is volt egy keretem, hogy pénzért hogyan lehet. De pénzért se lehetett már jegyet kapni. A stadion bővült, minden lehetőség meg volt. Akkor gondolkoztunk el azon, hogy a Népstadionba vigyük-e, csak az szólt ellene, hogy ott ugye először is nagyobb a pálya, mi meg hát, nagy erőnlétű csapatokkal játszottunk, a másik pedig, hogy ott a futópálya, és azt a katlan hangulatot nem tudta idézni. Most utólag lehet jó döntésnek, rossz döntésnek hozni, de ez van. Tehát amit mondtál, hogy ezek megtelnek, akkor egy csodálatos dolog, és nagyon jó kezdeményezés. Egyébként tényleg a magyar csapat teljesítményét most jó is, hogy fölhoztad ezt a 90-es időszakot, amikor a főtáblára fölkerültetek, mert körülbelül akkor lehetett utoljára ennyire felfokozva a futball iránt, a futball szerető közönség, és természetesen a csapat is. Csak hát ott a Fradi volt, és ti voltatok, itt pedig jelen pillanatban a magyar válogatott. Amikor a Fradival ebben az időszakban elindult ez a jó széria, akkor hogyan alakult a belső élete a Ferencvárosnak? Hogyan változtak a személyiségek? Hogyan változtatok ti magatok a lehetőséggel együtt? Vagy változtatok-e egyáltalán? Én nem éreztem magunkon, hogy mások lettünk volna, tehát az edzések ugyanők voltak, annyi, hogy mosolygosabbak voltak az emberek az utcán, mi jobb kedvűek voltunk, tehát sokkal jobb volt edzésre menni, jobb hangulat volt, tehát valóban egy plusz lökést ad a mindennapokhoz, de igazándiból, mint karakterek, tehát nem változott se a Vincotto, se a Lisztis Krisztián, tehát ugyanazok maradtunk, legalábbis én úgy érzem, tehát nem változott bennünk semmi. Én mindig azt szoktam mondani, hogy sokkal nehezebb azoknak a virágsztáratnak, mint Ronaldo is, aki nem hogy egy zsákpénzt visz haza hetente, hanem 100 zsákpénzt is. Egyszerűen van az, amikor már nem tudod, hogy tehát annyi pénzt keresel, hogy nem tudod mire költeni, és akkor valóban egy személyiség meg tud változni, és abszolút én is kicsit meg tudom érteni, amikor odatolnak eléd, amikor sétálsz a két meccs között valahol egy tópart, és hogy odatolnak egy mikrofont eléd, mert hogy minden nap, hogy zaklatják valószínűleg az újságírók, akkor néha eldurran az agy, és bedobja a tóba. Tehát ezt,
így az ő életük szerintem ebből szempontból sokkal nehéz, mert egy nem tudták mondjuk valószínűleg azt megtenni, mint mi, hogy egy Ajax meccs után mondjuk bemegyünk a városba, még ha vesztes meccs is volt, és az emberek örömmel beszélgetnek veled, nem érzi zaklatásnak, mint most esetleg ma a mai világsztárok. Egyébként az is egy érdekes összehasonlítás volt, ugye, hogy a magyar válogatott összességében nem ér annyit euróban, mint negyed annyit ér, mint egymaga Ronaldo. Itt hihetetlen nagy számukról beszélünk, és azért a magyar játékosok is elég jók, vagy elég jó értékűek, bár szerintem nagyon föl fognak most értékelődni. Mert azért most volt lehetősége megmutatni a fiúknak. Egyébként Szalai Ádámot én az elmúlt héten elég erősen kritizáltam, meg is rúgtak elég sokan érte. Most egy picit korrigálok rajta, mert hála Istennek jót tett neki a siker, és sokkal hasznosabban játszott. Kit találtál te a legjobbnak jelen pillanatban, vagy egyáltalán lehet-e rangsort csinálni hasznosság szempontjából? Mert a te játékod nem a látványról szólt annak idején, hanem a hasznosságról, a megbízhatóságról, a mentett labdákról. Igen, tehát hogyha azt veszük, én is azt gondolom, hogy a magyar válogatottnak a leggyengébb posztja az a csatárposzt. Az a baj, hogy valószínűleg mivel Stor szerintem amúgy jól állítja ezt a csapatot, de valószínűleg valamiért például Priskint jobb játékosnak tartom, de ő nem. Tehát azért azt látjuk, az Ádámon hiába magas, viszonylag lomha, tehát az ő futóversenyeket nem nagyon tudja. Technikailag nem annyira képzett, mint mondjuk elvárnánk egy csatártól. Én azt gondolom, hogy a csapat többi posztján abszolút felveszük a versenyt. Én nekem ugye óriási kedvencem a Kleinherzer Laci, tehát ahogy ő az összes védőktől megkapott labdát úgy veszi át, hogy állandóan az ellenfél kapja felé, és úgy, hogy nem patlan a labda, és mindig jó irányba fordul, hogy a védők ne tudják leszerelni, de rengeteg jó paszt ad, az zseniális. És ott van ugye mögötte a Gerazoli, akiről tudjuk, hogy fantasztikus védekező középest faragtak bele, az Zoli az rengetegszer jó helyen van, jól szerez labdát. Én azt gondolom, hogy a Nagy Ádámban akkora potenciál van még, és akkor, hogyha tényleg elfogadja azt, amit a Dárdaitól kezdve nagyon sokan mondanak, hogy nagyon jó, hogy a két védőtől, belső védőtől mondjuk elkírja a labdát és megforgatja, csak mondjuk 10-ből 8-szor most már ne a szintén védőnek visszapasszolja a labdát, ami abban szerintem jó, hogy forgatja a játékot az egyik oldalról másikra, hanem most már inkább a támadókat kéne keresni, tehát megvan benne a készség, tehát a tudás megvan benne, tehát hogy rengeteget tud futni gyorsan és technikailag képzett, tehát benne még rengeteg potenciál van. Én nekem óriási meglepetés, és nagyon boldog vagyok, hogy a saját posztomból kiindulva, hogy a Kuzmus Ricsi és a Lang, hát de mennyire jól játszik. Tehát hiba bennük van továbbra is, tehát minden mérkőzésen van egy szarvas hiba, de nem baj, mert ezen a szinten ez elfogadható. Tehát nekem ők szintén nagy kedvenceim, és hát amit a Király Gabi is a kapuba produkál, azt a magabiztosságot, ahogy kijön így 40 évesen is a kapuból a beadásokra, az fantasztikus. Én, ami még többet várok egy picit, az pedig a két oldalunk. Szerintem Dzsuzsák Balázstól sokkal több, mert ki lehet hozni, én nem játszottam jobb oldalt, én csak bal oldalt. Igen, érthetetlen nem volt az előző mérkőzésen, hogy mert hogy nem kezdett, tud jobb oldalt levinni a labdát, nem tud jobban beadni, tehát bal oldalt kell, hogy le tudja vinni oldalra, be tudja adni. És hát másik oldalról én Lovrencsics Gergőt játszhatnám többet, én őt vagányabbnak, jobb játékosnak tartom, bár rengeteget fejlődött Németh Krisztián is, de én tovább is elsősorban nálam a Lovrencsics Gergő lenne a jobb oldali futó. Nem véletlenül nem említettél három nevet, nem hangzott el Juhász neve, Pintér neve. Azért nem, mert egyelőre ők nem tudtak olyan kiemelkedő teljesítmény nyújtni szerintem, amivel ki tudnám őket emelni egy ilyen elemzésbe. Én azokra gondolok, akikben én szerintem még sokkal több van, illetve akik úgy érzem, hogy az átlagnál sokkal többet hoztak ki magukból. Tehát Kádárnak is voltak jó megmozdulásai, szerintem hasznos bal oldalon, de én is ott is még többet várok, illetve hát a Fiola Attila is szerencsétlennek volt egy nagyon csúnya bokaficama, tehát valószínűleg, ha jól hallottam, akkor ilyen részleges bokaszalag szakadása, tehát neki ez nehezíti a dolgát, de szerintem ő benne is több lett volna. És nem szabad elfeledkezni róla, hogy a labdarúgás a csapatsportág. Tehát nyilvánvalóan, hogy vannak népszerű emberek, mitől? Azért, mert róluk írnak, harsog a világ tőlük, de egybe gondoljatok bele.
ugye Ronaldót említettük az előbb, mi lenne akkor, hogyha hasonló, tehát a Ronaldót klónoznák, és 11 Ronaldo állna föl, az a csapat kész szétesne. Lenne. Szétesne, vége lenne. Tehát ezt is figyelembe kell venni, tehát nyilvánvalóan úgy kérdezted Andristól, hogy a hasznos emberek, tulajdonképpen maga értelmében nagyon sokan lehetnek olyan hasznos emberek, hogy nem is látjuk. Egyébként ami nekem tetszett, hogy említetted, hogy jobb voltak a passzaink, pontosak voltak, jó volt a játék, volt elgondolás benne, amit azért éveken keresztül nem nagyon fedeztünk föl, és én mindig évek óta játékom, hogy ugye azt nézem, hogy hányat tudunk passzolni egymásnak, úgyhogy ne adjuk el a labdát. Hát most azért nagyon szép felfutások voltak, és nagyon szép összjátékok voltak, és Eleknek a kapufája az talán a legszebb támadásból bontakozott ki, ahol végig el tudtak menni a bal oldalon. Tehát én nekem az mondjuk rettenetesen tetszett. Tehát azért mondom, hogy nagyon-nagyon kellemes kis csapat alakult ki ilyen szempontból, és öröm nézni a játékukat, és csak úgy ültem le a meccs elé egyébként, hogy azt gondoltam magam, hogy édes Isten, ne szégyenjüljünk meg. Tehát ennyi volt az én elvárásom, és az első gól után, amikor üvöltöztem, akkor azt mondtam magam, hogy most már emelt fővel mehetünk ki, bármi történik, rúgtunk egy gólt a portugáloknak, mert mindenki azt várta, hogy a portugálok ugye ruháznak minket. Ha nem is mondták ki, de gyakorlatilag ez lett volna a normális forgatókönyv, és aztán most itt van, hogy tessék, mindig ők kullogtak utánunk, azért ez szép, úgyhogy nagyon elégedett voltam. Most én lezárom most, úgyis majd még visszatérünk rá, de most egy picit vissza szeretnék térni a múltba és a te pályafutásodhoz, mert hát azért ott is voltak elég érdekes történetek. Az, hogy a te játékot, és mondtad, hogy a csatársor a leggyengébb itt jelen pillanatban, egy nagyon jó csapatban, a te pályafutásod során az hogy alakult ki, hogy te védőt fogsz játszani, hogy egy biztos bástya vagy hátul, és miért nem lettél csatár? Tehát ez hogy alakul ki ez egyáltalán? Fogalmam sincs, hogy miért így játszottam én mindig hátul. Egyszerűen iskolába is, meg lementem ugye edzésre, és akkor ugye legtöbb ugye csatárt szeretek, olyan csöndes, szolid gyerek voltam, és én meg ott jól éreztem magam hátul. Nekem az is élmény volt, hogy a többiektől elvettem a labdát, azt odaadtam a csapattársaimnak, tehát nem volt bennem az a mindenáron góllövés, tehát nem volt bennem ilyen vágy aztán. És hát ugye azt látták az edzők elég hamar, hogy azért én az átlagnál gyorsabb vagyok, olvasom is a játékot, tehát örültek, hogy van, aki nem akar mindenáron csatár lenni, és akkor én mindig a hátul voltam edzőmeccseken is, meg egymás közti játékba edzéseken, tehát ez nagyjából ez így alakult ki. Gyakorlatilag elég nehéz volt ellened játszani, hiszen tényleg azt lehet mondani, hogy bástyaként álltál ott. Nem állt, futott, bocsánat. Keresztezett, futott. Jó, hát nézzétek el, szőkenő vagyok, tehát, hogy... De nem, bocsánat, tényleg van, aki ott áll, tehát vannak olyan középhátvédek, akik ott állnak, de ez az Andrásra nem vonatkozik. Tehát ő keresztezett, futott, amikor ugye szoros emberfogás volt, és adott esetben valakit átjátszott, akkor te vagy jobbról, vagy balról érkeztél, és elvitted a labdát. Elnézést. Nem. Beleszólásért. Gyakorlatilag, tehát bármelyik időszakot nézzük, akkor te ezt a posztot bérelted ki magadnak. Így van. Tehát a gyerekkoromban 10 évesen már ezt játszottam, aztán később 18-asra, 20-en, persze, igen. Aránylag fiatalon kerültél be a nagy csapatba, a Ferencvároshoz, ugye Pintér Attila külföldre távozása után. Hogyan fogadták akkor a fiatalokat, mert akkor egy picit más volt azért a stílus az öltözőkben. Azt gondolom, hogy talán még a ti időtökben is picit nagyobb volt a tiszteletetek az idősebb játékosok iránt. Most azért nagyon bratyizós már, azt gondolom, hogy mindenki között edzői szemmel is tudod fölmérni ezt a helyzetet. Milyen volt akkor a hangulat? Téged hogy fogadtak? Annyiból szerencsém, mert hogy én a Fradiban végigjártam a Szamárlétlát, tehát előttem azért minden évben olyan 2-3 játékost azért feladott az ifja, vagy a juniornak, vagy a felnőtt csapatnak. Tehát amikor én már beléptem az öltözőbe, akkor a Fradi ifiből 3 évvel idősebbek kell, akikkel azért már úgy jóba voltam, ott volt a Kis Flóri, ott volt a Nagy Zsolt, ott volt a már nem is tudom, talán a Pálink Zsolt is, tehát utána meg ugye a Szűs Misi, Vukovics Laci, tehát a fél csapat akkor azért már az ifiből került föl az első keretbe, tehát rengeteg ismerős között van, de persze, hát azért
Én is izgultam, hogy azért, amikor belépek, akkor ott lesz egy pintér, egy fisér, egy zúrják, tehát egy bánki. Tehát azért izgultam, de akkor már azért föl voltam arra készülve, hogy mondták, hogy nyugodtan mindenkit tegezzek, tehát nem kell megijedni, de azért valóban egyfajta tisztelet, meg tudtuk, hogy az első dolgod az, hogy amikor megérkezel, akkor a labdát fújod fel, a szerelést nézed meg, a edzésre, hogy minden meglegyen, nem pedig az, hogy magaddal foglalkozol. Aztán edzés után természetesen az első dologod az volt, hogy bementél, hogy akkor még ott volt a pálya, mert közvetlenül az étterem, és osztod az idősebb játékosoknak a fröccsöket, de hát ez annyira egyértelmű volt, hogy ez természetes dolog volt akkor. Ez azért is jó, hogy ilyesmiről beszélünk, mert egy picit be tudunk a kulisszák mögé is pillantani, és például ez ilyen szempontból még soha nem hangzott el senkitől adásban, de azért ez egy jó dolog, hogy megvan az a fajta tiszteletadás, és mindenki tudja, hogy hol van a helye, és aztán tudja, hogy majd a ranglétrán el fog jutni. De hány év kellett ahhoz, hogy téged úgy elfogadjanak, hogy már neked hozzák a fröccsöt, már amennyibe akarsz inni? Hát én akkor nagyon nem voltam erre ráállva, tehát én nem fröccsöztem, ma már azért jobban szeretem. Szerintem egy ilyen 2-3 évet az el kell tölteni stabilan. Nekem mondom, az volt a szerencsem, hogy én ugye 19 évesen, már aki a juniorban játszik, azért szem előtt van, én az engem akart vinni a Békés Csaba, a Vász, tehát akkor ilyen kisebb csapatok már szerettek volna, de hát a Gyulabáék nem engedték, aztán később annyi se, hogy elvigyenek, úgyhogy mondták, hogy nyugodtan várt ki a sorodat, úgyhogy, de szerintem nem kell sokat, mert Attila valóban elment, és akkor, de jó volt látni őt is, mert a mozgásából, a rugótechnikából rengeteget lehetett tanulni, de valóban abból a szempontból is más világ volt, hogy ott egy edzés után, mint most mondjuk, azért elég hamar elmennek a játékosok, ott azért gyakran egy-két órát még eltöltöttünk a pályán. Tehát akkor ott volt egy csapat? Hát más, tehát aki a szocializmusban nő föl, és ott szocializálódik, azért más világ volt, mint a mai rohanó világ, ahol mindenkinek 2-3 munkája van, meg mindenki jön-megy, és kevésbé volt az a fajta családi légkör, mint akkor. Tehát ezt el kell fogadni, hogy a világ változik, akár teszünk ellen, akár nem, más volt. Mikor érezted azt, ugye azt szokták mondani, hogy nagyon sok jó játékos van, de kevés játékosból lesz jó edző, hiszen ahhoz egy teljesen másfajta szemléletmód kell. Te neked mikor jutott az eszedbe az először, hogy én jobban látom át a pályát, jobban látom az összefüggéseket, nekem ez lehet későbbiekben a feladatom? Szerintem amikor valaki játékos lesz, és tökéletes edző nincs, tehát minden játékos tudja, hogy sokkal jobban tudná csinálni az edzéseket, aztán később vagy akár ezzel foglalkozni, vagy nem. De én azt gondolom, hogy ez minden játékosban benne van. Aztán, amikor abba adja, akkor vagy jön a lehetőség az edzői pályára, vagy nem. Én 6 évig edzősködtem gyerekek, én nagyon imádtam, de aztán az élet úgy hozott, hogy 4 kiskorú gyereket is el kell tartani, úgyhogy váltottam. De akár, hogyha 4 éves fiamból látok tehetséget, akkor még akár vissza is sodródhatok az edzői pályára. Egy nagyon izgalmas terület, az biztos, hogy addig úgy, míg játékos vagy, megszokott, hogy téged szolgál ki a masszőr, a pályaedző, a szertárs, mindenki, és amikor edző vagy, akkor azt a gondolkodásodon kell változtatni, hogy lehet, hogy meg vagy győződve, hogy te vagy a legjobb edzője, csak hogy ezt be kell bizonyítani. Tehát, hogyha a játékosod fejlődik, és látod, hogy napról napra jobb, akkor jó edző vagy. Ha nem fejlődik, és csak az időt tölti, akkor nem leszel jó edző. És ha ezt látod, akkor valóban jó edző vagy. Én például azért vagyok, mondjuk a Dárdaipal sokszor lehet most már hallani interjúban, zseniális edző. De pontosan azért, mert olyan meglátásai vannak, ami egy olyan edzőnek kell, aki fiatal és még játékos múltból épp, hogy átül, de látja az összefüggéseket. Tehát hát ezek fontosak. Most ez az edzőség, és hogy hogyan látod az egészet, ez azért is érdekes, ugye, mert elég komoly afférod volt Varga Zoli, valaki tényleg azt lehet mondani, hogy a világ egyik legzseniálisabb labdarúgója, és az elvitathatatlan tőre, és mindenki tudja, hogy egy nagyon-nagyon nehéz személyiség volt, már játékosként is.
Játékosként te találkoztál vele, vagy láttad játszani annak idején, vagy volt valami? Azt nem tudom, csak ugye hát később, amikor hát ez egyszerűen. Élőben nem láttam játszani, felvételekről láttam, és hát valóban egy zseniális képességi játékos volt. És mint edző, amikor ugye nálatok edző volt, akkor a csapattal együtt azért azok a passzok, azok a pontrugások, amiket nektek bemutatott. Tehát nem csak olyan edző volt, aki magyarázott, hanem veletek együtt száguldozott. Így futott. Van, így van, ott így van, volt, tehát ezt nem lehet elvitatni. Ez egy más kérdés, hogy egy zseni. A zseni az mindig nehezen kezelhető, de megosztó személyiség lehet, de attól függetlenül, amit tudott, azt nem lehet és nem szabad elvitatni tőle. Na tényleg, milyen edző így van? Hát kevés olyan edző van, sőt, hát nagyon kevés, aki valóban nem csak elmondta gyakorlatokat, hanem a legjobban, tehát nem volt olyan játékos, aki úgy be tudta volna mutatni a szabadrugásokat, ahogy ő. Tehát ha megkérdezett például a Rutka Janit is, ő azt mondja, hogy a románok elleni fantasztikus szabadrugás gólját azt a Varga Zolynak is köszönheti, mert ő tanította meg, bár a Rudi is ugye fölnőtt, úgyhogy voltak utánpótlás edzői, de senki nem tudta úgy neki megmutatni, hogy hogy kell mondjuk egy belső csőddel úgy oda csavarni a felsőben, mint a Varga Zoli, és ezt ő begyakorolta nála. Uh-huh. És hát valóban, tehát ez elvitatlan. Az más kérdés, hogy valóban az edzőnek egy nagyon fontos tulajdonsága, hogy mindenféle típusú játékosra meg kell, hogy találja a hangnemet, mert a játékosokért van minden, tehát és ezáltal a közönség kiszolgálás az a játékosoknak. Tehát ezért is jó szerintem a Stork, mert azt látod, hogy minden játékos ugyanazt a szekeret tolja elé, és hát pedig biztos ezen a csapaton is van belőle hisztisebb, kevésbé hisztis, tehát annyi fajta ember van a mai válogatottban is, és mégis azt lehet, hogy elérni, hogy mindenki ugyanazt akarja, az tudás kell, igen. Egyébként most visszatérve, hogy említetted Bestalkot, hogy ez tényleg, ahogy mondják, hogy mindenki játszott már. Tehát a keretből az ég ott a világon mindenki pályára lépett. Mondjuk lehet, hogyha nincsen annyi sárgánk, akkor mondjuk nem lett volna meg ez a lehetőség, de lehet, hogy eleve volt egy ilyen taktikai gondolat, hogy mindenkit játékba hoz, mindenkinek megadja a lehetőséget, hiszen akkor lehet élesbe kipróbálni mindenkit, hogy mire képes. És ezt ma nagyon-nagyon ügyesen játszotta le. Persze ez kellett ahhoz, hogy már mikor 4 pontunk volt, akkor tudtuk, hogy tovább jutunk, tehát ez... Ha csak 3 pontunk van, és mondjuk az utolsó portugálok ellen is kellett volna a döntetlen, akkor azért lehet, hogy nem cserél le mindenkit, de valóban szerintem ő egy jó stratégia. Ami nagyon fontos az edzőnél, hogy jó stratégia legyen, és amellett ugye mondtad, említett az előbb ugye a pszichológiai érzéket, mert különböző kvalitású, már szellemi kvalitású játékosok vannak, gyermekeid is vannak, ugye nevelt labdarúgóid is vannak, és láthatod, hogy nem mindenki egyforma. És ha te egy teljesítményt akarsz kihozni belőlük, akkor lehet, hogy az egyiket le kell hordani a sárga földig, és akkor azt mondani, már pedig kisfiam, te ezt csinálod, vagy pedig meg kell simogatni a fejét, és akkor utána dicséretekkel elhalmozni. Van, akit ez visz a csúcsra, van, akit az. És ezt kell egy edzőnek mérlegelni, stratégaként, pszichológusként, hogy kiből milyen módon tudja a legtöbbet kihozni. Így van, ez az edzői szakmának egyik ez a lényege. Feladata, igen. Téged is simogattak, voltak is. Sőt, még arra emlékszem, amikor gyakorlatilag Puskás Ferenc 4 mérkőzést kapott edzőként, és téged beválogatott, hogy hát ismerkedett a játékosaival, és akkor azt hiszem, hogy még akkor talán nem tudta pontosan követni a neveket, mert ugye hát, első mérkőzés, igen, igen. Aztán megsimogatta a fejedet, és akkor megjegyezte, hogy te vagy te. Így volt? Így van, tehát Öcsi bácsi azért szerintem a csapatból, ha 3 nevet tudott az elején, akkor sokat mondok, de nem baj, mert azért az zseniális volt minden. És akár, akkor hogy... te fiam vagy? Hát igen. Kis izé koposztel, tehát mindenkit valahogy nevezett, igen. Egyébként... Hogyha itt most érdekes, ugye, mert pont abban az időszakban voltál a pályafutásod csúcsán, amikor Puskás Öcsi hazajött, egy pár mérkőzést tudott vinni, és azért nagyon jó edzőkkel és szövetségi kapitányokkal volt lehetőséget dolgozni, mind a Ferencvárosban, mind a válogatottnál. Nagyon eltérőek a stílusok? Abszolút. Tehát Öcsi bácsiról tudni lehet, mint edző, tehát nem volt egy akkora stratégia, hogy fejből mondott mondjuk 12 játékrendszert, hanem ő
abszolút a kisugárzása volt olyan, hogy azt a fajta negatív szemléletet, ami azért erősen benne van a magyar népben, azt mintha nem is lett volna. Tehát ő, ha németekkel, ha írekkel, vagy bárkivel játszottál, akkor azt mondta, hogy őt nem érdekli, hogy pár hátul ne passzolgassatok, akarjátok gólt rúgni, menjetek előre. Tehát őt, nem érdekelte, a gólt kapott a csapat, rúgjon hárman. Tehát a legjobb példa talán erre még, amikor mentünk Görögországba a meccset játszani, és ugye a reptéren megérkeztünk, és volt mint a 60 görög újságíró, tévéstábtól kezdve mindenki, és megkérdezték róla tőle, hogy ugye egy nem kis sikert érte Görögországba, és milyen véleménye a mai görög válogatott, mondja, az engem nem érdekel a mai görög válogatott. Én azért jöttem a magyar válogatott, hogy így nyerjünk. Tehát a öcsi bácsi borzasztó pozitív szemléletet adott annak a válogatottnak, és szintén így a pszichés ráhatása volt nagyon erős. És a többi? Hát az, hogy ő mondjuk már kevés dolgot mutatott meg a labdával, de azért néha az öltözőbe kicsit labdázott, és azért láttuk, hogy jól tudott dekázni, azért néha hogy a labdát a fotelba belerúgta pontosan. Tehát azért ő látszott, hogy van némi tudás a ballában zseniális volt, igen, azt azért megcsillogtatta, de hát azért ő már a pályán nem, abban a korban már nem nagyon tudott bemutatni gyakorlatokat. Visszatérünk egy picit a Ferencváros kispadja mellé, mert gyakorlatilag ugye neked a pályádnak az egyik sarkalatos pontja, és mindenki erről, én most elolvastam a kommenteket, amikor beszóltál Varga Zolinak, és ez tulajdonképpen pecsétet is tett nagyon sok mindenre. Igen, valóban, amikor egy osztályfőnököt elküld a diák melegebb éghajlatra, vagy lehülyézi, az nem mindig jó vért szül, ezért igazgatói indő szokott járni. Utólag hogyan látod te ezt az egész történetet? Én azt szoktam mondani, hogy valamiért meg kell, hogy történjen, tehát hogyha múlta nem nagyon szabad rágódni, valamiért ez kellett, az embernek tovább kell lépni. Valóban én is azt mondom, hogy ha gyerekem ilyet csinál mondjuk az iskolában, mert az most már 3 iskolás van, és meghallom, akkor oda megyek és adok neki egy nagy maflás, sőt, ha az osztályfőnököt teszi, akkor nyugodtan tegye meg. Tehát én azt hiszem, hogy én akkor ott nem a megfelelő módon is hangnembe szólaltam meg, és akkor valóban én megkaphattam azért azt a nagy pofont, ami teljesen természetes. Az, hogy ezt mi váltotta ki, és esetleg arról meg, már annyira részletesen nem szeretnék beszélni, mert nem is kell. Nem is kell. Egy a lényeg, utána megkövetted Varga Zolit a stílusért. Én azt mondom, hogy tehát az nem volt méltó ahhoz a helyzethez, ahhoz a tiszthez, amit ő betöltött, de hát ez sajnos valahogy akkor már így elhangzott, nem lehetett mássá tenni. Pontosan. De egyébként nem csak Varga Zolinak, hanem annak idején, ugye, amikor az Ajax jött hozzánk, és edzést tartott, akkor kim voltál, és a Van Hal, aki gyakorlatilag, hát most nem akarom minősíteni, egy remek edző, mind a mellett tudjuk, hogy a stílusa éppen nem hallgatott, és hát neki is beszóltál, neki megtehetted, ugye tolmács segítségével. A tolmás tompított. Igen, ő próbálta ugye nagyképűen azt mondani, de most ide jött az Ajax, hát kétségtelen, hogy talán a 70. percig nagyon jól bírtuk. Világsztárok voltak, igen. Ha jól emlékszem, igen. Akkor volt, hogy összeroppadt a csapat, és akkor az edző úr, amikor az interjúkat készítették vele, hát akkor elmondta, hogy hát lemossuk, lesöpörjük a pályáról minden, és akkor oda mentek a Mancihoz, és akkor kérdezték tőle, hogy neki mi a véleménye, hogy mi lesz. Azt mondja, hát 5-0. 5-0-ra megverek, aztán nem mi győzünk. Emlékszel erre? Televízió is hozta. Na hát, de ilyenek kell lenni, kész. Így kell hozzáállni a dolgokhoz. Aztán vesztesként nem szabad kiindulni a pályára. Azt kell mondani, hogy mindent megpróbálni. És egyébként ez a mostani portugál mérkőzés, azt hiszem, hogy abszolút bizonyította. Ha picit vissza lehet kanyarodni, én amikor a osztrákokkal játszottunk most, és nyertünk 2-0-ra, én akkor abból a szempontból megnyugodtam, hogy a következő két meccsen csak azért izgultam, hogy az első fél időben ne verjenek meg minket, mert annyira látszott az osztrákok ellen is, hogy
hogy olyan kondiban van a társaság, igen, hogy a másik fél időben biztos, hogy lesznek helyzeteink, ahogy, és ez is, akár az izlandiak ellen, akár a portugálok ellen látható, hogy másik fél időben sokkal jobban tudunk már játszani, mert olyan erőben vagyunk, ezt is a Dárdai Pali mondta, hogy kétféle utat járnak be ezek a válogatottak, amikor vége a szezonnak, ugye a Ronaldo és Halálra vannak terhelve a világsztárok, igen, és hogy vagy elmennek egy hétre, két hétre Szabira, és akkor nem tudnak úgy fölkészülni, mert hogy nincs értelme terhelni, vagy azt csinálják, mint Stork, hogy inkább elmennek edzőtáborba, és kapnak egy olyan lökést, egy ilyen fizikai terhet, ami számunkra úgy tűnik, hogy ez nagyon bevált, mert a csapat szerintem nagyon biztos, jó, hogy a lemérnék a futóteljesítménytől kezdve, tehát minden meccs után megnéznék a válogatókat, azt kell, hogy mondja, hogy a magyar válogatott biztos, hogy az első háromban van, legalábbis kondiban. És ezt mikor mondhattuk el utoljára? Igen. Na, régen. Úgyhogy, igen, régen. Úgyhogy azt hiszem, hogy van mire büszkének lenni. Na, akkor visszatérünk. 31 évesen hagytad abba a pályafutást, ami én szerintem nagyon korai volt. Azt azért tudni kell, aki követi is kicsit a labdarúgásnak a fejlődését, hogy akkor már azért 1900-es évek végén azért úgy változott a labdarúgás, hogy rájöttek, hogy fölösleges söprögetővel játszani a csapatoknak, mert hosszabb a játék, és inkább följebb tolták ezeket a söprögetőket belső védővel, és hát én nem úgy nevelkedtem, hogy én ezt megtanuljam, nekem is ezt meg kell tanulni. Ez volt az egyik, ami miatt erősen gondolkodt, a másik meg, hogy valamiért a genetikám nem olyan volt, hogy 30 évesen én elég rohamosan elkezdtem lassulni, tehát és azért azt én éreztem, és nem akartam már később, most mehettem volna még, mert Zalaegerszeg után volt, hogy jártam NB2-be is, de már éreztem, hogy az már nem én lennék. Tehát nekem az igazi erényem, a gyorsaságom volt, ahogy átlátom a pályát, és nem akartam küzdeni se a szerzetem ellen. Egyébként ez egy nagyon érdekes dolog, hogy ugye azt mondjuk, hogy mikor fiatal egyel, ugye 18-19 éves, nagyon fiatal még, 22-23 tényleg azt lehet mondani, hogy robbanékony, és hogyha a labdakezelés is ott van mellette, akkor mindenre képesek, 25-26-28-ra érett gondolkodó játékosok. És tulajdonképpen azt lehet mondani, hogy a tornászoknál már a 22 év is öreg, ugye, kivéve mondjuk Berki Krisztiánt, aki azt hiszem rácápol. Lányokról nem is beszélve. Na, igen, a tornász. Azok már 20 éves korban már. Tehát borzasztó. Leszálló ágon vannak. Típustól is fog, de mondom, főleg genetikailag azt mondjuk, hogy ami Gera Zoli mutat a pályán. Gera Zoli fantasztikus. Egy csoda, csoda. De hát nekem Cselaci is az, tehát aki ennyi éven keresztül az úszásba rója kilométereket, igen, ilyen szinten, az szerintem csinál. Nagyon kevés ilyen sportoló van. Igen. Igen. De tényleg 30 éves korra azt lehet mondani, hogy olyan mértékben... Hát ez mondom, az alkat, kopás, én mondjuk szerencsés voltam, mert nem nagyon voltam sérült, tehát én minden szezon majdnem mindig első perc a végig játszottam, egyszerűen elkopott a szervezetem, már nem tudtam azon a sebességen futni, és akkor úgy éreztem, hogy elég itt a vége. Egyébként érdekes, az előbb emlegetted ezt a kifejezést, hogy söprögető. Hát a foci teri van új kifejezésekkel, és lassan jönnek vissza a régi kifejezések. Végre egyszer hallottam most már, hogy touch, amit azért régen használtunk, és a söprögetőt is nagyon-nagyon régen hallottam. Ez a söprögető poszt, mint olyan, ezek szerint gyakorlatilag átváltozott, ez a belső védő posztán a játék stílusa miatt? Tehát én annyira nem vagyok benne ilyen szempontból a fociba, én szeretem nézni, vannak véleményeim, de hát természetesen nem értek hozzá. Abból adódik, hogy ma már nem kimondottam, arra beszélünk, hogy védők, meg támadók, persze megvannak ezek a fogalmak, csak ma már egy jobb hátvédnek kötelező felfutni, és hogyha hátulról mérségből kell jönni, akkor 68 métereket kéne futni, az meg fölösleges, így ugyanúgy a belső védőnek is, ugyanígy, ha adódik, akkor lehetőség szerint föl kell menni egy támadással. Tehát én azt gondolom, hogy fölösleges egy olyan játékos tartani, aki állandóan a saját térfelén van, tehát hosszabb a csapat, könnyebb a védelem mögé berúgni a labdát. Uh-huh. Mondom, nekem az volt az erényem, hogy tudtam, hogy hova fogják rúgni a labdát, mert látszott. Tehát ezért akkor nekem nagy előnyöm volt, de ma már nincs ilyen játékosra szükség, tehát a két belső védőből az egyik igenis támogassa a támadásokat, és a másik meg ott van, vigyázz az ellenfél csatárát. Tehát más a labdarúgás. Nekem ez jobban tetszik, bár
Én is, hogyha látom az aranycsapatot játszani, nagyon szívesen megnézem a mérkőzéseiket, de ez egy másfajta futball már. Kötött posztok, ugye? Azokról lehet beszélni, igen. Azok nincsenek. Igen. Végülis ugyanazt a szerepkört sok játékos betöltheti, és lehet, hogy 10 percen keresztül, vagy éppen az adott pillanatban azt a funkciót tölti be mondjuk söprögető pozícióját, de nem úgy küldik ki a pályára, hogy ezt kell csinálni. Ja, annak idején ezt a söprögető pozíciót liberónak hívták, az olaszoktól vettük át, és hát Magyarországon az elődeit közül talán Mátra is annyi volt, aki a legjobban végezte ezt a dolgot. Őt sokáig a jobb hátvédként alkalmazták a válogatottban, mert közép hátvédként ugye a Sipos Feri volt ott a tüdő, és hát mit lehetett csinálni? És hát talán egy aktualitás, mert még nincs is egy hónapon belül lesz, ugye július 15-én lesz 50 éves évfordulója a brazil-magyar mérkőzésnek, amikor gyakorlatilag az angliai világbajnokságon azt a fantasztikus mérkőzést játszottuk, ami miatt Albert Flori valószínűleg amiatt aranylabdát szerzett, de nem utolsó szempont volt, ugye előtte a portugáloktól kikaptunk, és utána következett Brazília, és hát mindenki azt hitte, hogy hát ugye egy többszörös világbajnoktól egy végzetes kiesés következik, nem jutunk tovább, és akkor láss csodát, Baróti Lajos meghúzta azt a lépést, mit csináljon. Albert Florit visszavonta, csinált belőle gyakorlatilag egy hátravont középcsatárt, aki osztogatott, nem is akárhogyan, fantasztikusan bejárta a pályát, így még soha, és volt 3 Európa klasszis középhátvéd, ugye Mátrai Sándor, Sipos Ferenc és Mészöly Kálmán. Kit játszasson, kit hagyjon ki. És úgy döntött, hogy mind a hármat játszhatja, csak a Fradiba középhátvédet játszó Mátrai, a válogatottban jobb hátvédet berakta söprögetőnek, nem adott neki emberfogásos pozíciót, a klasszikus középhátvédot a Mészöly, és a mostani beállós pozíció, vagy most már annak se hívják, de utána beállós pozícióban, oda rakta Sipost. És gyakorlatilag brazilok nem tudtak velük mit csinálni. A bocsánat, hogy megemlékeztem az alkalomról, de tényleg most lesz 50 éve. Majd még egész biztos beszélgetünk róla. Egyébként ugye itt a stúdiónkban még nem voltál vendégként, legalábbis akkor, amikor én ültem itt ebben a székben. Az lehet, hogy amikor Boros Dezső vezette még a műsort, akkor igen, de mégiscsak voltál itt az adásban, mert egyszer, amikor kint voltunk Mátyásföldön, a Varjú Vili Baráti Társaságnak egy rendezvényén, akkor ott együtt ültetek még Novák Dezsővel és Buzánszky Jenővel, és egy nagyon jó kis baráti hangulatú beszélgetés volt, és ott elég heves vitáitok voltak. De megvan a teljes egészében a felvétel egyébként, ugye, ami azt gondolom, hogy azóta azért is nagyon értékes, mert már ketten nincsenek közülünk. Milyen volt a régi nagy játékosokkal a kapcsolatod? Egyáltalán van-e valami olyan fórum, mondjuk a Nagy Béla Fradi Hagyományőrző Egyesületen kívül, ahol összetudtok jönni korosztálytól függetlenül, vagy akár korosztályban. Mennyire tartjátok a kapcsolatot? Igen, van. A Magyar Labdarúgó Szövetség nagyon jól látta ezt a helyzetet, és a válogatott labdarúgó klubja az van havonta, két havonta, pontosan nem tudom, vagy kitalálják ki az időpontokat. Igen, a Gellért szálloda szokott lenni, és számomra én nagyon nagy élmény mindig oda elmenni, mert valóban ha csak tényleg ma már nincsenek közöttünk az aranycsapatnak, én azt gondolom, hogy akit ismertem, az hogy mondom, hogy mindig tündér volt. Tehát akár egy Hidegkutival beszélgetni, akár hát Öcsi-Vácsitól kezdve, tehát mindenki, Buzánszkytól kezdve, Grossi, és mindegyik. Nekem az volt kicsit furcsa, hogy miközben ők tényleg világklasszisok voltak, és az egész világ ismerte őket, mégis amikor velünk beszélgettek, akkor sose érezted azt, hogy te egy botlábú vagy, hanem ők ugyanúgy tudták értékelni a játékodat, és megnézték a bajnoki meccseket, kim voltak az NB1-es mérkőzéseken, és nagyon jókat lehetett velük beszélgetni. Mennyit jársz mérkőzésre? De havonta, szerintem kétszer ott vagyok a Grupa Marénában. Gyerekeidet elvitted már? Voltak már, igen, nekik egy kicsit hangos volt még, mert őket válogatott meccsre vittem, mert teltházat akartam, hogy az már nagy élmény, de a kicsiknek, tehát a 7 meg a 4 évesnek ez még nem volt egy akkora élmény. Mennyire tudják értékelni
azt, hogy az apu, az a Terek Andris? A két nagy az már jobban, mert már 15 meg 12 éves, sőt, hát a nagylányomra ebből a sport tekintetében azért vagyok én már büszke rá, mert a Beac Nákosra azért is látom, hogy milyen szépen fejlődik, sőt, hát sokan mondják, lehet, hogy csak nekem akarnak udvarolni más szülők, hogy ugyanazt a éles látást, a védekezés neki is, a védekezés a nagy erőssége, tehát tudja, hogy hova fog jönni a labda, tudja, hogy kell helyezkedni. Ez valószínűleg benne van. Én meg azt látom benne, amikor pattogtat, és ahogy megy a palánkra, mintha az anyját látnám, tehát anyja is kosárlabdázó volt a Fradiba. Úgyhogy jó látni, amikor a gyerekedben látsz valami tehetséget. Egyébként, hogyha már itt a lányokról esett szó, akkor egy picit a női labdarúgást említsük még meg, mert tulajdonképpen azt gondolom, hogy nagyon tehetséges női labdarúgók vannak, de mégis nulla a kommunikáció róluk, zéró teljesítménynek tartják. Hogy látjátok ti ezt? Hát egy picit én benfentes vagyok, mert most én feleségem is válogatott labdarúgó. Na tessék! Tehát azt látom, hogy valóban még mindig a támogatottsága nem olyan, hogy komoly eredményt tudjunk elérni. Tehát ez mindenképpen a tömegesítés szükséges, a szervezettség, és az, hogy más útat én se látok, mint az, hogy kötelezően előírni a profi labdarúgó klubok számára, hogy nem mondom, hogy mindenkinek első osztályú csapata, hanem az, hogy foglalkozzon vele, és hogy tehát ne megtűrt kötelező rosszként kezeljék, hanem igenis lássák benne fantáziát, hogyha lányok is fociznak, akkor a szülők révén még többen leszek a stadionban. Tehát ez egy nagyon, én még mindig elhanyagoltnak érzem ezt a területet, és bízom benne, hogy nagyobb lelkesedéssel és jobban fogja ezt a területet támogatni a Magyar Labdarúgó Szövetség. Mondjuk azt mondtad, hogy a feleséged a válogatottban játszik. Hogyha összehasonlítjuk a magyar férfi labdarúgó élmezőnyt, NB1-2, bármi, akkor a női labdarúgó válogatott körülbelül melyik szinttel van egyenlő? Nem láttam mérkőzésüket, tehát nem tudok semmilyen véleményt mondani. Hát technikailag tényleg már többet tudnak és fejlődtek. Ugyanígy mondjuk fejlődik az Európa más részén is a női labdarúgást, de a kondíciós problémák azok ugyanolyan hatékonyan ott vannak, mint a férfiben, tehát hogyha azt látjuk, hogy egy németekkel, vagy egy angolokkal kell, vagy egy svédekkel versenyezni, akkor látjuk a dinamikusan a különbséget a női labdarúgók felkészültsége és a és ahogy korábban a férfiaknál is ez szembetűnő volt, sajnos ez komoly probléma továbbra is a lányoknál, hogy nincs olyan minőség és mennyiség edzésük, mint ami ahhoz kellene, hogy utolérjük, vagy megközelítsük mondjuk egy svédet vagy egy francia női válogatottat. De kikerülted ügyesen a kérdés, pedig várom rá. Nehéz összehasonlítani, tehát mondjuk ha azt akarod megkérdezni, hogy egy női válogatott egy fiúknál hol, azért nem lehet őket így összehasonlítani, mert mondjuk egy 12-13 éves fiú, akinél már beindul a férfi hormon, 5 méteren, 10 méteren egy pillanatot megkerülni, lefutja. Tehát nem tud őket versenyeztetni, nem tud őket egymás mellé rakni. Azért nincs értelme. A nőket abszolút csak a nőkkel szabad versenyeztetni. Tehát akkor ilyen, hogy nők a fiúk ellen gyakorlatilag az egy játék gyerekkorban lehet. Tehát a 5-től 10 éves korig nyugodtan őket lehet együtt edzetni, és ugyanazt a teljesítményt fogják produkálni. Onnantól kezdve viszont már nem, 10 év fölött már nem tudnak versenyezni. Ettől függetlenül azt gondolom, hogy nem szabad elhanyagolni a női labdarúgást sem, mert nézzük meg, hogy hol tartanak most a vízilabdás lányaink. Kézilabdásokról nem is beszélek. Arról nem is beszélek. Idő kell hozzá, egyébként, meg a média hozzáállása. Igen. Nyilván, amiről sokat beszélnek, az előbb-utóbb a köztudatban beágyazódik. Na most addig, amíg a média csöpög, ugye nagyon sok mindentől, de többek között ugye a labdarúgás, ami a legeladhatóbbá teszi a média szereplőket és a termékeket. Nyilvánvalóan, hogy amíg ez uralja a mezőnyt, addig szerintem a női labdarúgásnak nincs közszereplői jövője. Viszont ne feledkezzünk el, hogy hihetetlen sikerek voltak ezen a héten, hiszen aerobikusaink
8 aranyérmet szereztek, és sorolhatnám a jobbnál jobb eredményeket. Én sajnos szégyellem, hogy sokszor csak a Facebookról értesülök róla, és nem győzöm lájkolni a kiváló, kiváló sportolóinknak a teljesítményeit, és köszönjük, mert ők legalább annyi örömet szereznek nekünk, és reméljük, hogy a Magyar Köztelevízió előbb-utóbb ezeknek a versenyeknek is helyet fog adni, hiszen jó lenne látni őket is, mert azt gondolom, hogy például egy tornász vagy egy aerobik bajnokság az felejthetetlen élményt nyújtott, de bármi, ami sport, ami küzdelem, az szép. Hát most az olimpia, úgyhogy biztos, hogy sokkal több egyéb sportágat fog közvetíteni a tévé. Bizony, vannak új olimpiai sportágak is, amelyek még mindig gyerekcipőbe járnak, aztán utána meglátjuk, hogy miből mi fejlődik ki. Minden esetre itt állunk, tulajdonképpen ugye Európa-bajnoksággal kezdtük, közben is az volt, akkor azért tudjuk azt, hogy a műsorunk után két nappal, így van, az ismétlések időszakában már tudjuk, hogy mi a következő játszunk. Eredmény. Minden esetre, tehát most péntek este vagyunk, az első ismétlésünk az vasárnap délután van, akkor még mindig nem fogjuk tudni, hogy mit fogunk játszani vasárnap este, viszont a keddi adásban milyen nagy betűkkel kell kitenni, hogy ismétlés. Telek András volt a vendégünk, nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltál, szurkoljunk együtt minden magyar sportolónak, hajrá magyarok! Köszönöm szépen! Köszönöm szépen! Műsorunk támogatói: Penta általános építőipari Kft. Protek fejlesztő Kft. Kaloterm építészeti és épületgépészeti Zrt. VLG kábelkereskedelm Kft. Ebuild tervezőiroda. Műsorunk médiapartnere: a Sport Plus.